Sziasztok! Én Veszpály vagyok, és ez lenne az első videóm. És rögtön egy ilyen CMTA. Jó. Szerintem, ja. Az IP a CMTA-nak az a leírásban lesz, és ne írjatok olyan kommentet, hogy segítsek letölteni CMTA-t, mert nekem is a haverom segített letölteni, szóval, ja. Most tudom, merre menjek. Csak furgonozokat, az nem lenne valami jó, de hát na. Első videónak is nem nagyon akarnám, hogy az első videó olyan hosszú legyen, szóval, na. Össze-vissza utak vannak, hogy csak na. XD-t láttatok. Hoppá, kis tartozok. Nem tudom, merre menjek, ez nem igaz. Hát most hol is vagyok? Azt sem tudom, hogy hol vagyok. Bakker. Az de szar. Ja, hát ott van ez a kis falu, vagy mi az már. Akkor oda megyek. Jaj, mit csinálok én? Júj, azt hittem, hogy itt a drakonyarkos. És igazából nem is nagyon tudom a szervert, mert hát régóta játszok, de na, nem nagyon szoktam ilyen autózgatni, leginkább ölök gyerekeket. Azt imádom legjobban, de hát na. Tényleg komolyan mondom, nem tudom, hogy hol vagyok. Júj. És akinek van CMTA-ja, és működik is, az kommentba írja le a Skype nevét, hogyha akar játszani velem. Szóval, ja. Hát itt valaki már bekerült előttem is, de nincs itt senki. Komolyan, most merre megyek én körbe, vagy mit csinálok? Fent van a tulaj is. Az nem az igazi tulaj, azt a tulaj, hagyják, helyettes. Az igazi tulaj az SM. Most csak úgy olvasgatom, hogy miket írogatnak. És igazából a nevem az Mr. Star, és a Koronita klánban vagyok, és aki akar belépni, hát az írja le a Skype nevét, és lehet, hogy be tud jönni, hogyha elég időt játszott MTA-n, meg minden. Szóval, ja. Na hát, szuper. Az mit csináltam? Nem baj. Wow. Tényleg nem tudom, merre megyek, de várjátok, ez a falu, vagy mi ez kicsit rimlő, de hát na. Nem tudom, igazából van a Szerón 3 házam is, 2 emeletes és egy olyan, ami nem emeletes, de nem akarnám megmutatni, mert amikor beírod a jelszót, akkor az úgy látszik, mintha nevet írnál be, szóval azért. Na igen, na erre. Ez, ja, most nem tudom, hogy merre vagyok, csak nem akarok. Na mindegy. Van egy jobb ötletem, visszamegyek a spamra, azt kus. Hát de nem fogok visszamenni, mert nem tudom, merre kell visszamenni, de repüléssel talán elérem, de tudom, hogy hol vagyok. Nem messze van innen a házam. Ott az az én házam. Ja nem, nem az én házam. Ugyanúgy néz ki az én házam is. Megmutassam? Nektek. Jó van, megmutatom. Itt van az első házam.
van, csend, bemegyek a házba. Nem akarom beírni, de itt van, lássátok, így be kell írni a jelzőt. Ezért nem akarom. A házam is bent van a könyvtárba, megmutatom azt is. Hát, na. Ja. Na ja. Megmutatom. Koksház, ez is Műhollandban van. Itt is van, ez is a csempély. Nem hinném, hogy bemenjek, nem akarok, már úgy látszani fog, hogy lesz, és itt van a házam, ami nem emeletes. Ez is csemp, szóval ja. Jó van, ebbe a kis házba bemegyek, mert többi nagyban nem akarok. Na most nincs igazából tudnám, azt hiszem ez a jelszó van. Nem, Norvika. Igen. Na, itt is vagyok. Ez, na, de mi ez? Bebagoltam? Jó van. Mindegy, aki akarok. Igazából a házban rengeteg a bug. Na jó van, na megmutatom a többi házamat is. Na, mit vesztek azon? Meg tudjátok páran a jelszavam. Majd egyszer lesz időm, mert változtatom a jelszavakat. Na most ez a ház, ez egy nagyon nagy ház, szóval ha bejöttök, semmi gond. Ez hotelnak nevezném, nem háznak. Na de várjatok, mert én nagyon lassú vagyok. Rossz is van. Na de várjatok, csak gyorsaság. És a 3-ast választom, ami gyorsabb. Na, és a szoba, itt a bejáratja. Mi az már? A szoba. Itt van még egy valami. Nagyon nagy, tényleg nagyon nagy ez a valami. Itten kell menni erre. Itten van még ilyen. Milyen, na, ugyanolyan mok kb. Szobák, ugyanolyanok. Ez még erre is van. Milyen. Ez is ugyanolyan, szóval, na, ugyanolyanok a szobák. Tényleg nagy, ez hotel igazából. Hát hiába mész fel, nem is semmit csinál, szóval, ja. Na, ez a házam. Kész. Ez az én házam. Megmutatom azt is, igazából az nem olyan nagy, de akkor is emeletes, szóval bemegyek a házba. Na, nézzük csak, itt van. Ez a felső emelet. Várjatok egy pillanat. Itt vagyok. Ezt át is bírjátok dobni, hogyha ezt nem akartatok várni, vagy van. Itt van ez. Róla mindegy, szerintem ez a videó ennyi is lenne. Én Veszpályk voltam. Sziasztok!